Talán sokan emlékeznek rá, tavaly munkanélküli szegény emberek indultak el gyalog Miskolcról Budapestre, munkát, kenyeret kértek, nem több segélyt, nem alamizsnát, munkát és kenyeret. Akkor ők néhányan felhívták a figyelmet arra, hogy bizony nagyon nehéz helyzetbe került Észak-Kelet-Kelet-Magyarország. És az ő menetük után, mivel azt elérték, hogy legalább a politika asztalára került ez a kérdés, néhány barátommal együtt elindultunk az országba szervezni a közmunkás szakszervezetet, így eljutottunk Baranya megyébe is. És azt tapasztaltuk, hogy hát itt se jobb a helyzet az Ormánságban, Komló térségében. A villanyszámla, itt is villanyszámla, a kenyéráremelkedés, meg itt is kenyéráremelkedés. Pénz meg nincs több, sőt, inkább kevesebb. Úgyhogy úgy döntöttünk a barátaimmal, a szervezőkkel, közmunkásokkal, hogy ha nem változott semmi, már pedig nem változott semmi, a kéréseikre általában cinikus megjegyzés és pökkendiség volt a válasz, akkor el kell indulni még egyszer.